A Bukovinából Magyarországra vándorlás 80. évfordulójára állította a színpadra az esemény stációit hálaadás címmel Sebestyén István kakasdi mesemondó és énekes. Az est folyamán a szereplők megvillantották mindazokat az értékeket, melyeket a népcsoport kultúrája hordoz, és amit őriz évtizedek óta. Egy olyan műsort szerettem volna összeállítani, ami egy keresztmetszete művészeti alapon, ugye, ahogy Bukovinából ide kerültek Magyarországra. Tehát egy lakodalmas jelenettel fog kezdődni, és akkor utána egyszer csak megszólal a harang, és a harang szóra ugye kimentek a temetőbe elbúcsúzni a halottaktól, mert így kezdődött ugye otthagyni a halottakat, tehát nem volt egyszerű, többet nem látják, vagy nem tudnak kimenni a temetőbe. Lehullott a Jézus vére, ó, szent keresztfa tövére, drága látó szent testi bőr, öt mélységes a menekülési jelenet, ugye batyukkal minden az emberek mennek a vonatra, és akkor jönnek a gyönyörű szép bukovinai keservesek, amit a Fábián Éva és a Jordáki Lászlóné fognak énekelni, és felkértem Kóka Rozáliát, hogy az álmomban virágvasutat láttam című írását mondja el. Ez gyönyörű, szép lesz, én úgy gondolom, hogy mindenkinek fog tetszeni. És a történet végén megérkeznek Magyarországra, ahol folytatódik a Bukovinában megkezdett menyegző, jelezve az új élet kezdetét egy új hazában. Az est záró rendezvénye volt a Magyarországra érkezés 80. évfordulójára rendezett programsorozatnak. Sok mindent próbáltunk beleilleszteni, ugye, ami csak lehetett meg, ami elmaradt, ugye, azokat mind, de úgy gondolom, hogy olyan élményt nyújtottunk az emberek legalábbis a visszajelzések alapján, ami tényleg mindenkiben egyfajta maradandó, bízom benne, hogy maradandó élmény. Egy olyan fajta jó érzés, ugye az újra találkozás örömét, ami bízom benne, hogy erősíteni fogja azokat a picit a megzilált kapcsolatokat a csoportokon belül, ami a vírus okozott. És ez nagyon sokat jelentett mindenki számára, és én úgy gondolom, hogy ez még hozzá tudott egy olyan plusz tenni, ami biztos, hogy egész évet, meg hosszú időkre ezt a fajta hiányt valamilyen szinten tudta pótolni és erősíteni. És hát ez a célunk, hogy azért ez ilyenfajta rendezvények mindenképpen a jövőben, amennyire lehetőség adódik, tovább folytassuk, hiszen szükség van az emberek, főleg idős emberek, azért szükség van az elzárság után az ilyenfajta kapcsolatokra. Bukovina, lapulj, kicsi rózsám, ne bújj. Mert ha bújsz, ez csak helyába, a szívemből ki vagy zárva. Álesmennék itt az ül.